Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kapcsoljuk a Világot című műsorunk második adásában, ahol is a vendégem Laura Zabó Londonból. Először is köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és időszakítottál az interjúra. Szia Laura! Hey. Szia! Én köszönöm neked a meghívást. Hogy vagy, mi újság? Én kitűnően köszönöm. Itt az egészségről, itt a próbán nem is beszéltünk, hogy akkor egészségileg minden rendben. Abszolút, teljesen. Most ez egy nagyon-nagyon zsúfolt időszak, a karácsony előtt nekem, hogy ugye eladok termékeket, amiket készítek. Tegnap hajnal egyik dolgoztam, de ezt leszámítva szuper jól vagyok. Akkor jó. Úgyhogy a műsorunk fő témája, hogy a magyaron élő külföldieket beszéljünk, hogy milyen ott az élet, mi a különbség. Ha jól tudom, te Szegeden születtél és nőttél is fel, mikor és miért költöztél Londonba? Szegeden születtem, igen, és először Németországba mentem ki, amikor 18 éves voltam. És igazából nálam ez gyerekkorom óta abszolút megkérdőjelezhetetlen volt, hogy én külföldön fogok élni. Tehát kifejezetten emlékszek arra, amikor még egészen kicsi voltam, ilyen 6-7, akár 8 éves, és hihetetlenül szerettem álmodozni, tehát csak simán hátradőlni, és elképzelni, hogy mi fog történni. Rengeteg időt töltöttem ezzel, és én mindig külföldön láttam magamat, mindig, kivétel nélkül. Ezen kívül a másik nagy ilyen álmom volt ez a repülés folyamatosan, tehát gondolom, hogy az utazás és a repülés és a külföld, ez engem annyira vonzott, mint a mágnes. Tehát ahogy megkaptam a személyigazolványomat, akkor azzal párhuzamosan az első külföldi lehetőséget el is indítottam, és én ezt változatlanul imádok kint lenni, bárhol nyugaton. És akkor hogy mentél sorba? Tehát voltál Olaszországban is, Franciaországban is, Afrikában is? Először Németországba mentem ki, utána visszajöttem. Abban az időben, amikor először kimentem Németországba, akkor még csak hivatalosan 3 hónapot lehetett külföldön, mármint munkavállalóival Németországba tölteni. Akkor utána visszamentem, és otthon voltam szerintem 1-2 évet. Utána ez körülbelül mikor volt? Tehát... Ez volt olyan, ha jól emlékszem, olyan 19-20 környékén, 19-20 éves voltam, tehát ez azt jelenti, hogy 2000 környékén, igen, 2000 környékén. Akkor utána jött be a tévé az életembe, és akkor ugye otthon voltam 1-2-3 évet, hogyha jól emlékszem, és mivel én olasz szakos általános iskolába jártam, 2022-3 környékén jött Olaszország, mint az én kis szívügyem. Utána onnan hazamentem, otthon voltam 5-6 évet, hetet, főleg Pesten. Ezek után kimentem Franciaországba. Aztán Franciaországból átmentem Olaszországba, utána Olaszországból kerültem ki Londonba 7 éve, amit elég jól sikerült, itt hosszabb időre leragadtam, majd 3 év után Londonból kiköltöztem Afrikába. Ott voltam 2 hónapot, ez rövidebbre sikeredett, mint ahogy terveztem, mert fél évet gondoltam Afrikába, Tanzániába tölteni, de 2 hónap után úgy éreztem, hogy ez mégsem az igazi. Akkor visszamentem Szegedre 4-5 hónapot, utána visszamentem onnan Londonba, most már 5 évvel ezelőtt, de 3 éve, vagy illetve 2 évvel ezelőtt viszont átköltöztem Spanyolországba. De aztán megint visszajöttem Angliába, tehát most itt vagyok, de jövőre vissza akarok menni Spanyolba. Tehát szeretek utazni. Az a vicces, én mindenhol otthon érzem magam, mindenhol. Tehát teljesen mindegy, hogy engem hova pottyantasz le a világba, én 2 nap után én úgy érzem, hogy én oda tartozom. Tehát így minden ilyen változtatás teljesen spontán jött, és ezért, és én ezt imádom. Nekem a másik nagy álmom volt, hogy évente változtassak helyeket, és igyekszem, amennyire lehet, nem mindig jön össze az egy évenkénti változtatás,
amennyire lehet, szeretek új helyeket kipróbálni. És Afrikában, az hogy jött Afrika? Ott mit Afrikában, csináltál? Mi volt a Afrikában nagyon cél? sok, Afrikában nagyon sok oka volt. Egyrésztről Londonban nekem volt akkor egy kapcsolatom, ami nagyon-nagyon nehéz volt lelkileg, és tudtam, hogy ha nem megyek el valahova, akkor nagyon sokáig fogok benne szenvedni. Másrésztről akkor voltam második éve Londonban, és nagyon nem bírtam az állandó esőt, de valami borzalmasan szenvedtem. Harmadrésztről költözési időszakban voltam, és gondolom, hogy tudod, hogy Londonban mennyire horror a költözés, az árak, és a többi, és a többi. És akkor egyik reggel így fölkeltem márciusban, szokás szerint süvített a szél, szakadt az eső, elegem lett az egész, azt mondtam, hogy más pedig én megyek. És azért volt ez ennyire könnyű döntés, mert volt egy magyar címbarám, aki azóta előtte már 2 vagy 3 évvel azelőtt kiköltözött Tanzániába, és üzemeltetett egy kis kempinget, és nem egyszer említette, hogy jó lenne, ha kimennék és segítenék neki marketingben, segítenék egy kicsit úgy összerázni a kempinget, és egyszerűen csak ez így borzasztóan kapóra jött. Az sem volt kérdéses, hogy abban az időben én már marketinggel foglalkoztam Londonban, tudtam, hogy az ügyfeleimet kintről is meg tudom tartani. Tehát az volt az elképzelésem, hogy egy 2 hónapot eltöltök ott a kempingben, segítek neki, kicsit elkezdem kényelmesen érezni magam, és utána esetleg átköltözök Zanzibárra, ott az én londoni ügyfeleimből bőven eltartok egy kis házat, hiszen ott minden fillérekbe kerül, és akkor így ezzel a tudattal indultam ki, hogy már pedig akkor én most, ja, és hát persze ne felejtsük el a 25 fokot és a 30 fokot, ami igencsak egy vonzó tényező volt London után. Úgyhogy így indultam ki ezzel a tudattal. Kimentem, segítettem neki, pár dolgot így összerántottunk a helyszínen, mármint úgy értem, hogy a kempingben megcsináltuk az új weblapot, segítettem egy pár dologban, és akkor jött egy ilyen újrahasznosítással kapcsolatos ötlet az életembe, ami viszont azzal a lendülettel kitörölte Zanzibárt és a hosszú távú terveimet Afrikában. Igen, és azzal visszaköltöztél Szegedre vagy Magyarországra? Bocsánat, még Már egyszer? azzal az ötlettel. Azzal az Azt olvastam, ötlettel hogy nem Londonba mentél, hanem még először Szegedre. igen. Igen, mert én tudtam azt, hogy én ezzel akarok foglalkozni, de Londonban nem jöhettem vissza egyből, hiszen akkor vagy dolgozol és fizeted az itteni költségeket, lakás, szobát, utazás, stb. Az azt jelenteni, hogy akkor egy napi 8 óra munka mellett csak 1-2 órát foglalkozhatnék újrahasznosítással. Cserébe Szegeden költségeim minimálisak, hiszen tudok a családomnál lakni, stb. Ezért úgy döntöttem, hogy akkor egy időre Szegeden maradok, ameddig felállítom ezt az egész újrahasznosítási projektet annyira, hogy vissza tudjak jönni Londonba, és el tudjam már abból magamat tartani. És hát természetesen ez egy teljesen új ötlet volt számomra, amivel előtte soha életemben nem foglalkoztam. Kellett egy fél év, ameddig így kitanultam, megtanultam, kipróbáltam, leteszteltem, stb. Egy fél évig voltam otthon, és amikor láttam, hogy oké, készen állunk a bevetésre, akkor jöttem vissza Londonba. És akkor milyen termékek ezek? Igazából ez egy divatmárka, ugye? Tehát mondhatjuk már, ez a Laura Zabó, ez egy divatmárka most már. Hát igen, mondhatjuk. Tehát én amikor Afrikában voltam, akkor láttam újrahasznosított gumiból készült termékeket, főleg szandálokat, és borzasztóan megtetszett ez az ötlet. Eleve nagyon haragszom, nem is tudom, hogy ez a jó szó. Tehát nagyon haragszom, most ismételtem magamat, nem szeretem, hogy az emberek tényleg mindent kidobálnak. Rengeteg dolgot tudnánk újra hasznosítani. Cserébe összevásárolunk egy rakásra községet, mindenféle vackot, ami jön Ázsiából, és cserébe egy kis kreativitással hihetetlen jó dolgokat lehet kihozni termékekből, akár az otthon lévő selejtünkből, vagy bármiből. Tehát ahelyett, hogy kidobnánk valamit, valamilyen úton, módon ugye újra lehet hasznosítani dolgokat. És ez az ötlet, ez annyira megtetszett Afrikában, hogy autógumiból szandálokat készítenek, hogy ezen a vonalon elindulva én elkezdtem ékszereket készíteni, és öveket belső gumiból. Elfelejtettem, hogy mit kérdeztél. Ja igen, hogy mi ez a márka. Igen, mi ez a márka, meg az hogy alakult? Divatkiegészítőket készítek, elsősorban bicikli belső gumiból,
bicikli külső gumiból, azokból öveket, és vannak szandálok is kerékgumiból, de arra nem fektetek akkora hangsúlyt, mert nagyon-nagyon munkás. Az a tervem, hogy 2021-ben elkezdek ezzel többet foglalkozni, mert az ötlet az nagyon jó, csak amíg például egy ékszert nagyon könnyen, idézőjelben pár óra hossza alatt el tudok készíteni, addig a szandálok az egy komoly napi program. És fülbevalókat, nyakláncokat, karpereceket, és mindenféle különleges, de ennek ellenére nagyon divatos kiegészítőket csinálok. És akkor a fő szempont végül is a környezettudatosság, környezetvédelem, újrahasznosítás. Tehát inkább ez volt a fő szempont, mint hogy maga a divat vagy az ékszerek. Igen, elsősorban a környezet, illetve hogy a saját energiánkból, a saját időnkből is tudunk készíteni dolgokat. Tehát nagyon szeretnék inspirálni arra embereket, hogy ahelyett, hogy a tévét nézzük, vagy másoknak az aktivitását figyeljük, leülni és alkotni és kreálni, hiszen ez egy hihetetlenül fantasztikus dolog, amikor ki tudjuk élni magunkat. És én erre nagyon szeretnék ösztönözni embereket, hogy használjuk ki azt az időt, ezt az életet, ami számunkra adott. Tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy ez teljes legyen, és azt mondom, hogy a kreativitás és az alkotás az ebben nagyon nagy szerepet játszik. És akkor ezt teljesen egyedül csinálod? Tehát nincsen csapatod, kollégád? Most jelen pillanatban egyedül csinálom. Voltak időszakok, amikor bevontam másokat. Ez egy nagyon, mivel ugye egyedül csinálok mindent többnyire, ez egy nagyon érdekes folyamat, tehát beleértve az, hogy a webet, a közösségi médiát, a fotókat, a szerkesztést, stb. Hihetetlenül sok időt és energiát igényel. És voltak időszakok, amikor csapatom volt, de aztán rá kellett, hogy jöjjek arra, hogy ez nagyon sok esetben még több stresszel jár. Arról nem beszélve, hogy én borzasztóan szeretem azt a szabadságot, hogy akkor kelek, akkor fekszek, amikor akarok. Ami jelentheti azt, hogy például egy hétfőn gyönyörűen süt a nap, és nem dolgozok, de lehet, hogy kedden, szerdán, csütörtökön, pénteken mondjuk hajnal 2-kor fekszek le. Onnantól kezdve, hogy fekszek le, mert addig dolgozok, úgy értem. És onnantól kezdve, hogy csapat van, több ember, egy kicsit így a szabadságomat el is vesztettem ezáltal. Úgyhogy úgy döntöttem egy 2 év után, amíg csapattal dolgoztam, hogy most inkább egyedül folytatom, és megőrzöm ezt az, nem is egyszemélyes, de azt megőrzöm a szabadságomat, inkább úgy fogalmaznám. Aztán majd meglátjuk, hogy később mi lesz. Én általában eléggé periódikusan csinálok mindent, tehát amikor ahhoz van kedvem, hogy csapatban dolgozok, akkor kipróbálom, és azon az úton megyek tovább. Aztán, hogyha ez változik, akkor vissza. Tehát eléggé freestyle áll ez az egész brand össze. De akkor azt mondod, hogy vannak megrendeléseid, most is csinálod karácsonyra, tehát van munka, úgymond bőven. Szerencsére van. Igazából így az elmúlt 5 évben ez egy nagyon szépen elindult ez az ötlet. Meg elég sokat foglalkoztam azzal, hogy sok sajtó megjelenés legyen itt kint, nagyon sok rendezvényre elmentem, illetve általában a termékeimnél nagyon figyelek arra, hogy a vendégek elégedettek legyenek, tehát tényleg mindent belerakok. Ennek köszönhetően nagyon sok vásáron visszajön, újabb termékeket vesznek, karácsonyra újra tőlem vásárolnak, úgyhogy ez jó. Mivel régebben főleg rendezvényeken árultam, és ugye most a vírus miatt ez nem lehet, teljesen átalakítottam mindent, és online-ra koncentrálok, és hát látványosan pörög, és ez fantasztikus, ennek nagyon-nagyon örülök. Volt olyan az elmúlt 5 évben, hogy egy kicsit elfáradtam, vagy nem úgy ment, az nem merült fel soha, hogy feladom, de volt olyan, amikor azt mondom, hogy oké, most kell 1-2 hónap szünet, mert nem tudom, hogy milyen irányba tovább. De egy évvel ezelőtt teljes energiával visszakapcsolódtam ebbe, éreztem azt, hogy igenis ezzel kell foglalkoznom, volt egy ilyen kisebb szünet benne, és hát most tényleg azt mondom, hogy fantasztikus. Arról nem beszél, hogy fantasztikus, hogy nem anyagi, hanem az, hogy mennyire élvezem csinálni. Ilyen szempontból Az nagyon fontos, így van. Mm. Egyik néző írja, hogy tök jó a honlap, amúgy baromi jó, hogy az
hogy a közel az összes cikkhez van fotó, és megmutatja, hogy hogy állnak ezek a termékek. Tehát, hogy hogyan állnak, gondolom, az emberen. Úgyhogy ezt figyelj, majd kérdeztek, de erre vissza fogunk térni, hogy a tévézés meg ilyesmi. Volt az 2016-ban volt a Virgin Voom pályázat, az a sikerült végül is, hogy a legjobb angliai startup, vagy végül is abból nem lesz semmi, vagy... Nem lett semmi. Nagyon későn kapcsolódtam bele, de valami elképesztően. Tehát azt hiszem, hogy úgy volt, hogy amikor volt egy határidő, ameddig lehetett jelentkezni erre a Virginre, és én pár nappal előtte jelentkeztem be. De természetesen ez úgy történt, hogy egy kednapon láttam, hogy van egy Virgin Voom, akkor jelentkezünk, másnap gyorsan összeraktuk az anyagot, segített benne egy-két cimborám, de addigra már nagyon sok angol cég már réges-régen százakkal, ezrekkel szavazatokkal előre haladtak már. Arról nem beszélve, hogy akkor 2016-ban én még csak egy évvel előtte kezdtem el az egészet, ezt az újrahasznosítást, tehát nem volt annyi követő, nem volt még a csapat sehogy sem, semmilyen formában. Tehát azt mondom, hogy majd, hogy nem esélytelen volt az, hogy ebből egy komoly eredményt érjek el, de minden esetre nem bánom. Hogyha lesz egy következő Virgin Boom, egyébként gondolkodom rajta, hogy érdemes lenne, mert ez egy fantasztikusan jó lehetőség szerintem. Így a helyi startupoknak, vagy lehet, hogy ez nem csak helyi, nem tudom, de ából semmi akkor nem lett. Az leszámítva, hogy nagyon jó tapasztalat volt. Tehát tényleg annyi energiát mögé raktam, annyit dolgoztam vele, és másik dolog azt gondolom, hogy amikor valamit így csinálsz, így hirtelen belecsöppensz valamibe, mondjuk így egy Virgin Boom, az első soha nem sikerült. Tehát képtelenség, tehát egy kicsit rá kell érezni. De szerintem meg fogom egyszer próbálni a következőt. Most ebből az évben kellett volna, hogy legyen, de azt hiszem, hogy elmaradt, tehát elképzelhető, hogy 21-ben lesz a következő. Ezen 2 évente van, vagy? Hivatalosan 2 évente, igen, de szerintem most a Covid az megzavarta ebben az évben. Mint mindent. Mint minden. Igen. Majd erről is beszélünk. A Forbes magazin is írt rólad, sőt a BBC One TV Divan show-jában is szerepeltél. Az egy jó sztori volt. Az hogy sikerült, vagy az hogy sikerült elintézni, vagy hogy mondjam? Ezt nem fogod elhinni, tehát ez a mai napig számomra a hihetetlen kategóriába tartozik. Ugye én kiköltöztem 2018. decemberében Spanyolországba. Először Franciába, spanyolba mentem utána. És augusztus végén jöttem vissza Londonba. Egyszerűen spanyolból akkor nem tudtam a bizniszt olyan szinten futtatni, hogy kint meg tudjak folyamatosan élni. És ezért úgy döntöttem, hogy visszajövök. Jövök vissza, ugye kocsival mentem le Spanyolországba, tehát éppen vezetek vissza 2000 kilométer, éppen Franciaország kellős közepén vezetek, amikor látom, hogy üzenet a Facebook page-en oldalamon keresztül, hogy hello, XY vagyok, BBC-től, lenne egy interjúm, tudunk-e valamikor beszélni. De most az vicces, hogy abban az időben én még soha semmilyen Facebook oldalon kapcsolatos üzenet nekem meg se jelent a telefonon. Valamit rosszul állítottam be, nem tudom, de soha semmi nem jelent meg, ami azon az oldalon keresztül jött. Minden más, ami Instagram, minden megjelent, de az nem. Úgyhogy már eleve ezen meglepődtem, de nem baj. Megállok, félreállok, és ráírok a hölgyre, ki mondja, hogy hát másnap lenne egy interjú, tudok-e menni, Londonba vagyok, és hát igazából nem vagyok Londonba, éppen Franciaországban vagyok. Spanyolból jövök vissza 8 hónap után, tehát irreális volt az egész történet. Azt hiszem, hogy 11 óra körül indult a kompon Franciaországból, 3-ra értem oda, mondtam, hogy hát most hajnal 3-tól elméletileg Angliában vagyok. Úgyhogy ha gondolják, akkor persze. És az a lényeg, hogy akkor megbeszéltük, hogy másnap délután 5 órakor adás. Úgyhogy megérkeztem Angliába, aludtam egy pár órát egy ilyen bed and breakfastben, vagy kis hostelben, és felvezettem Londonba, a kocsim megpakolva, gondoltad, a teljes életem benne az autóban, így jelentem meg, de jó volt, mert annyira váratlan volt, tehát
ha egy nappal korábban, akkor nem tudtam volna menni. Ha 2 héttel később, akkor meg nem lett volna annyira érdekes. Tehát ez így volt annyira hihetetlen, hogy pont az úton visszafele kapok egy üzenetet. De jó ezt tudni, hogy a BBC is pont úgy csinálja, hogy én. Rádióra, Facebook page-edre is. Igen. Igen. Hát igen, ez azért volt érdekes, hogy Orlando Bloom volt akkor a Ja, műsorban, igen. meg Cara Delevingne, nem igazán is fel, nem is biztos, hogy ebben jól van, nem is tudom, hogy ő angol vagy francia származású, és akkor mind a ketten elég ökotudatosak, és hát így jött ez. Értem. És az még balkormányos vagy jobbkormányos autó volt, amivel ezt az utat megjártad? Angol autón van, tehát jobb Európát végigszelted vele. Tessék? Európát végigszelted vele akkor. Gondolkoztam, nagyon szeretnék egyszer hazamenni vele, csak azért az tényleg messzire van. Tehát még egy 2000 kilométer oké, de 3,5 azért az már húzós. És akkor saját üzleted van Londonban? Saját üzletem? Igen. Nincsen üzlethelyiségem. Vagy ez egy piacon vagy, és akkor... Azt szoktam csinálni, hogy hétvégente kimegyek vegán rendezvényekre, amikor éppen adott, vagy nagyon, nagyon szeretem az ilyen művészeti, vagy kézműves rendezvényeket, de nem minden hétvégén, tehát csak alkalomszerűen. És néha kimegyek így a belvárosba egy ilyen kézműves piacra úgy szintén, nem tudom, hogy itt vagy, mert közben nekem kiírt valamit a telefon. Itt vagy, oké. És üzletem az nincsen, pont ugyanaz, amit mondtam, hogy túl nagy rizikó, másrészt nem tudok már bevállalni azt, hogy hétfőtől péntekig ott vagyok valahol, de ugyanezt, hogy azt sem mernék bevállalni, hogy személyzet legyen, túlságosan nagy kockázat. Régebben nagyon nagy álmaim voltak, hogy annyit szeretnék keresni, és hoppá, majd, hogyha 5, meg 10 000 font is hű, rá kellett, hogy jöjjek, hogy nem, a nyugalmam az 1000-szer többet él bárminél, meg a szabadságom. És éppen ezért abszolút nem akarok semmilyen üzletet, ez egyáltalán semmilyen szinten nincsen tervemben. Ja, később sem. Így van, nem. Az, hogy néha például azon gondolkoztam már, hogy mondjuk egy hónapon egyszer, 3 napra egy ilyen pop-up, nem tudom, hogy Magyarországon ez mennyire nagyon jól megy, 3 napra kinyitsz, 3 napot bereklámozol, és akkor ott vagyok. De az, hogy én minden nap hétfőtől péntekig ott legyek valahol, és akkor ne beszéljünk még a hétvégekről, szombat-vasárnapról, tehát én nem ezt a rizikót már nem köszönöm szépen, ezt én nem vállalom. Akkor durván napi hány terméket kell elkészítened? De megint nem hallottam az első szót. Hány terméket kell durván naponta elkészítened, vagy ami... Hogy meg legyél mindig? Most sokat, tehát ilyen 3, 4, 5, 6-ot. Mi azt mondta, hogy van olyan termék, ami mondjuk készen van 10 perc alatt, van olyan termék, ami mondjuk 2 óra hossza alatt. Tehát most azért ez eléggé zsúfolt. A termékre válogatja, igen. Így van, pontosan. Tényleg vannak olyan dolgok, ami akár 3-4 órát is igénybe vesz, hanem 5-6-ot is. Úgyhogy ha éppen úgy jönnek össze a megrendelések, hogy 5 olyan termék, ami 5 órás, akkor rágom. Akkor előkerül az bor, mert akkor tudom, hogy hajnal 3-ig dolgozni fogok, de hát nagyon szeretem. Tehát azért alkotni, festeni, vágni, azért ez nagy élmény. Meg pláne az, hogy ezt kiküldöm, és tudom, hogy valaki viseli, tudom, hogy valaki mennyi bókot kap mellette, mert tényleg látványos, amit csinálok. Legalábbis én azt gondolom. Azt kérdezik, hogy miért pont vegán rendezvények? Tudod, mondhatod, hogy vegán rendezvényeken szoktál részt venni? Azért vegán rendezvényeken, mert a vegánok általában egy üzletben nagyon ökotudatosak is. Tehát nekik fontos az, hogy ne legyen műanyagba csomagolva, mindent ők szeretnek, ami újrahasznosított, tehát sokkal nagyobb figyelmet fordítanak rá, mint bárki más. Voltam a kézműves rendezvényeken ott például nagyon szeretnek bármit, ami képeslap, és akkor legyen rózsaszín, meg csillámpor rajta, tehát az megint ugye nem ökotudatos. Voltam ezen kívül biciklis rendezvényeken, a biciklis sport is nagyon sok esetben kicsit snob, a legújabb bicikli, a legújabb top, a legújabb bármi. Ők sem fordítanak annyira nagy hangsúlyt az ökotudatosságra, általánosságba, mint amennyire a vegánok. Ezt csak tényleg tapasztalatból mondom.
Végigpróbáltam, és a mai napig elmegyek ugyanúgy, ha éppen adódik kézműves rendezvényre, elmennék biciklisre is, de pontosan tudom azt, hogyha vegán rendezvényre megyek, ott tik, ott folyamatosan árulok. Azt írja az egyik néző, hogy nem vagyok vegán, számomra a design számít, abban ezek a termékek erősek. Köszönöm. Tényleg nagyon jó a dizájnjuk. És volt korábban valami művészeti képesítésed, vagy képzettséged, vagy ez így magadtól jött? Nem, képzettség az soha nem volt, soha nem tanultam ezt. Mindig szerettem rajzolni, nagyon szerettem festeni, és volt egy olyan gyerekkori álmom, hogy gyöngyből készítek ruhákat. De nem akartam divattervezéssel foglalkozni, mert akkor még nem éreztem azt, hogy ez egy olyan dolog lenne, amivel viszont egy egész életet rá tudnék áldozni. Tehát éppen ezért így a divattervezés ez már olyan szempontból nem bánom, hogy nem indultam el ebbe az irányba, hogy mivel egészen korán, már ilyen 18-19 évesen elkezdtem az első így vállalkozást, hát tudod, mi amikor 18 évesen vállalkozol, egy nagy rakás semmi, de nem baj, a kreativitás az ott volt mögötte, meg az energia, nagyon sok mindent megtanultam, így weblapkészítés, stb. Ami annyiból jó volt, hogy amikor ezt elkezdtem, addigra már volt annyi tapasztalatom, hogy tudtam, hogy ezt hogy csináljam meg, azt hogy csináljam meg, hogy csináljam meg egy szórólapot, hogy csináljak meg én egy névjegykártyát, hogy rakjam össze a weblapot, mert tudtam azt, hogy mi az, hogy kereső optimalizálás, és a gumirahasznosítás az egy annyira nyitott terület, hiszen nincsen benne igazából konkurencia, hogy igazából képesítés nélkül is egy pici kreativitással el lehet benne indulni. Divatszakma az más, hiszen ott azért komoly konkurencia van, komoly elvárások, ott tényleg tudatába kell lenni méreteknek, számoknak, stb. Technikáknak, hogyan raksz össze dolgokat. De ezzel belenyúltam egy olyan üres területbe, ahol annyira nincsen konkurencia, hogy bármit lehet csinálni szinte benne. És egy kis nem ízvilág, az már színvilággal elképzeléssel jól összeállnak a dolgok. És szerintem a kreativitásban nagyon, nagyon, nagyon bőkezű volt velem az is. De... És mesélni egy kicsit a gyártásról, hogy milyen anyagokat használsz, milyen festéket, hogy használod fel a abroncsot, ilyesmi. Úgy történik, hogy amikor anyagra van szükségem, akkor csak leugrom a közeli biciklisboltba, ott már elég jól ismernek, és akkor félre is rakják nekem az anyagokat. És onnan mindig ugye elhozom, főleg belső gumikat, hiszen most nekem tényleg az ékszerek az a fő irány, és meg valamennyi bicikligumit is, amiből öveket szoktam csinálni. Általában olyankor elhozok egy jó nagy mennyiséget. És akkor utána, hogy azokat le kell vágni, le kell tisztítani, félrerakom őket, és utána viszont annak ütemében hasznosítom őket újra, amilyen ütemben termékeket készítek, vagy éppen megrendelés, tehát soha nincsen nagy háttér árukészletem. Már gondolkodom, hogy mi volt a kérdés. Igen, festék, ott mindenféle gumifesték, ott mixelek egy kicsit dolgokat, mivel nem nagyon ragad meg semmi a gumin. Éppen ezért itt ez egy 3 éves tesztelés és próbálkozás eredményeképpen jött össze néhány igen titkos zabótrükk. Akkor éreztem, hogy ezt meg kell kérdezzem. Meg lehet kérdezni. Igen, hát ezt nem mindig szoktam elárulni, mert nem fogod elhinni, Kínától kezdve kapok e-maileket, Dél-Afrikáig, hogy konkrétan mivel festek, mert hogy nagyon-nagyon, lehet egy pár, nagyon nagy, tehát amikor a gumirahasznosításba keresel termékeket, minden fekete, és akkor van egy ilyen 10-15%, ahol festenek, van közöttük néhány nagyon-nagyon szép. Azt gondolom, hogy az enyém az így tényleg a különleges kategóriába tartozik, de tényleg több éves tesztelés, próbálkozás és kudarc után jöttek össze azok a technikák, amiken keresztül ezt a stílust így tudom képviselni. És tehát igen, biciklis volt, hozzám kerül az áru, tesztelés, illetve tisztítás, vágás, és akkor ezek után így szépen lassan újjászületnek valamivé. De nagyon szeretnék például később egy ilyen érdekes ruhadarabot is készíteni, fejdíszt esetleg,
igazából az a jobb benne, hogy bármit, de konkrétan bármit lehet belőle készíteni. Tényleg elképesztő, de határtalan. Most csinálok egy érdekes kis ruhát, ez kifejezetten ilyen fesztivál, és Burning Man, Igen. és hasonló rendezvényekre készítek. Nem tudom, hogy emlékszel, volt régen a Tina Turnernek a Mad Max filmje. Igen, igen. Kicsit Olyasmi. hasonló. Tehát... igen? Bocsánat. Nem, kérdezik, hogy hogyan szoktál inspirálódni. Tehát, hogy találod ki az elméket, gondolom, arra gondolnak. Igen. Hát ez nagyon sokrétű. Nagyon sokszor előfordul az, hogy csinálok valamit, és azon a vonalon elindulva csak egyszerűen csak így pattognak be az ötletek, és megállíthatatlanul. Tehát most mondok egy példát, a kezembe került egy belső gumi darab, amin volt egy, nem jut eszembe, hogy hívhatják azt, amikor tudod, kiukad a belső gumi, és ráragasztják azt a kis matricát. Folt vagy toldás, vagy nem tudom. Ráragasztják a folt, és akkor nézegettem ezt a darabot, és akkor rájöttem, hogy hoppá, ebből nagyon vicces, rántotta a fülbevalót lehetne csinálni, hiszen az a folt, ami rajta van, az pont úgy kiáll rajta, mint ahogy a rántottában a sárgája. És akkor így ránézek dolgokra, akkor nagyon sokszor és a tükörtojásban. Igen, köszönöm. Igen. Rántotta az egyszínű. Igen, összeállt a kép teljesen, igen, a tükörtojás, pontosan. Tehát ez csak egy tök vicces ötlet volt, hogy egy ilyen fülbevalót milyen vicc ebből meg lehetne csinálni. Akkor van olyan, hogy például nézek valamit, egy terméket, amit mondjuk tollakból készített fülbevaló, fölső vagy nyakdísz, és akkor egy evidens, hogy hoppá, ezt meg lehet csinálni valami hasonlót gumiból is. Tehát nagyon sok esetben látok valamit, ami csak egyszerűen ösztönöz arra, hogy ugyanaz, vagy valami hasonlót, de gumiból elkészítsek. Ahelyett, hogy plastik, gumi, vagy műanyag, vagy bármi olyan dolgot, ami állati eredetű. Ha kint vagyok a természetben, az nagyon sokat szokott inspirálni, főleg így a színvilágban. Mi még? De általában leginkább, hogyha valami új terméket készítek, akkor abból a vonalból egyszerűen csak jön egy a másik után. Tehát, hogyha komolyan mondom, lenne 8 kezem és 4 fejem, akkor is folyamatosan tudnék dolgozni, mert az ötletek azok csak így folyamatosan pattognak be. Kicsit olyan, mint egy tűzijáték a fejem néha. És az alapanyagellátás az mindig megvan, tehát nincs olyan, hogy lemész a boltba, és most nem tudnak adni, pedig neked nagyon kellene? Azért nem, mert akkor átmegyek a következő boltba. Van ott annyi. És London persze. Ott volt olyan Franciaországban, hogy ott ez kevésbé biciklis város, és ott küzdöttem alapanyagot szerezni, de itt Londonban vagy Angliában bárhol szerencsére tényleg nagyon egyszerű. Nagyon. Úgyhogy ez soha nem okoz gondot. Franciaországban, ott nagyvárosban voltál, vagy kisvárosban? Biarritz mellett laktam, tehát végül is Biarritz környékén éltem akkor egy hónapig, és ott próbáltam, de Biarritz a szörfváros, tehát... Igen. Max szörfdeszka lett volna. Igen. Ott nem találtam, ott tényleg kényszenvedés volt, tehát ott ez egy heti program volt, hogy levadásszam az összes üzletet. Bármit is találjak. A hátad mögött lévő festményt, azt te festetted? Vagy ez egy festmény egyáltalán? Ez egy festmény, igen. Ez az első kép, amit kitaláltam pár hónappal ezelőtt, hogy festeni akarok. A terv az, hogy utána a gumival akarom ezt dekorálni, vagy B-verzió, hogy a vászont azt gumival fogom lefedni, és akarok festeni. Csak mivel utána jött a karácsonyi időszak és megrendelések, komolyan mondom, 3-4 hete, arra nem volt időm, hogy az ecsetet megfogjam, és ezzel foglalkozzak. És ráadásul ebben az is az, hogy ezt a keretet, illetve a vásznat is egy bolhapiacon vettem, tehát ez egy ilyen selejt képkeret volt, tehát próbálok mindig, amit csak lehet, ökotudatosat vásárolni, tehát nem megyek be a festékboltba és veszek egy vásznat, hanem akkor valamilyen
kidobott, vagy hát tudod, ilyen bolhapiacon vásárolt képet kerestem, és nagyon szeretnék képeket készíteni, de szerintem ez majd január-februártól fog jobban elindulni, amikor tényleg lesz időm arra, hogy új vonalakat elindítsak. Jelen pillanatban örülök neki, hogyha a megrendeléseket tudom teljesíteni. De igen, ez majd a következő. Ez egy naplemente lesz, de hát mivel ez volt az első kép, ezt jobban nevezzük maszatolásnak. És akkor mindig megrendelésre dolgozol, vagy azért gyártasz előre termékeket, amiket megvehetnek? Is. Mindig azt is pontosan. De ebben az évben nagyon sok hangsúlyt fektetek arra, hogy új dolgokat készítsek. Előtte esküszöm neked, vagy 4 évig szinte mindig csak ugyanazokat az ékszereket, és volt belőle annyi eladás rendezvényeken keresztül, hogy ez bőven elég volt. Aztán rájöttem, hogy hoppá, akkor ez most így elég volt. Unalom, már nem akarom azt csinálni, hanem új dolgokat kezdek el csinálni. Úgyhogy amikor van időm, akkor realizálom azokat az ötleteket, amiket kitaláltam, festek új nyakláncokat, fülbevalókat, amikor pedig nincs erre időm, mert rendelések jönnek, akkor viszont napokon keresztül csak a megrendeléseket csinálom. De az a tervem, hogy az elkövetkezendő 1-2 évben egy hihetetlen, széles, skálájú termék kollekciót állítsak össze, amiben a viszonylag dekoratívtól, az egyszerűtől egészen az ilyen nagy és színes, összerakott ruhadarabokig minden van. Tehát ugye ezt a vonalat nagyon szeretném erősíteni, és nagyon sok új dolgot kihozni belőle, de azt hiszem, hogy ez még január, február, március, április fő programja lesz. Értem. Akkor térjünk vissza a műsor fő témájára, Londonra, hogy mik ott az előnyök, hátrányok a többi országhoz, Magyarországhoz képest. Hogy látod ezt? Én nagyon szeretem Londont, az időjárást és a smogot leszámítva. Nagyon szeretem, hogy minden hihetetlenül modern, mindent viszonylag könnyen el lehet intézni. Tehát tényleg pezseg a város folyamatosan, elképesztően. Szerintem főleg az ilyen vállalkozás, amit én is csinálok, tehát minden, ami kreatív, újrahasznosítás, erre London abszolút ideális. Azért ezt láttam, hogy egyébként ez most mindenhol dübörög. Most van nálunk is egyébként. Igen, mindenhol tényleg. De talán amit nekem nagyon ösztönző még, hogy végtelenül könnyű vállalkozni. Tehát valami olyan egyszerű, bármit elindítani. Otthon azért a bürokrácia, azért ez nem egyszerű. Megpróbáltam otthon is, de hát főleg azok után, hogy valaki kipróbálja ezt az egyszerűséget, ami itt van, és utána megpróbál valaki vállalkozást kezdeni otthon, azért hirtelen felmerülnek a különbségek. Úgyhogy nekem természetesen ez vonzó, hogy itt egyszerű, könnyű, itt támogatják a vállalkozásokat. Tudják az, hogyha a vállalkozásod jól megy, akkor ugye az a pénz, az bekerül a körforgásba, az erősíti a teljes egészet, és itt erre a filozófiára épül minden. Otthon nem erre épül. Otthon a kontrollra épül, minden legyen rendben, és természetesen ez itt is fontos, de itt ösztönzés van. Forgasd, működjön, mert akkor az mindenkinek jó. Úgyhogy ilyen szempontból én nagyon szeretek például itt vállalkozni, mert hihetetlenül jó a rendszer. Ezen kívül hihetetlenül szeretem ezt a pezsgést, ami van Londonban. Néha van, hogy elköltözöm a városból, kiköltözöm vidékre, viszont olyankor nagyon jó bejönni a városba, és élvezni ezt a dübörgést, ezt a fajta életritmust. Meg tényleg pont az, hogy minden ultramodern. Ezt én nagyon szeretem. Arról nem beszélve, hogy tényleg a környezetvédelem és a veganizmus az itt teljes mértékben dübörög. Tehát nekem nagyon tetszik az, hogy itt nagyon gyorsan megy ebbe az irányba az élet, a hírek. Tényleg gyors. Meg rengeteg náció él Londonban, úgy tudom. Tehát hát igen, az is. És a Covid helyzet ott most milyen? Most lockdown van, ott is teljes lezárás, vagy hogy képzeljem ezt el? Nálunk a teljes lezárás az teljesen más, mint bárhol máshol, mert egy lezárás van, és nincsen lezárva semmi. Nem, most ez rosszul fogalmaztam.
lezárás van, de kimehetsz az utcára, elmehetsz a parkba, csinálhatsz bármit, senki nem állít meg, senki nem kérdezi meg, hogy hova mész, legalábbis engem soha nem kérdeztek meg, én végig aktív voltam az elmúlt pár hónapban, tehát ugyanúgy sportoltam, ugyanúgy elmentem, ugyanúgy éltem, tehát hogy nincs az a hihetetlen szigorúság. Most láttam, hogy otthon, ha az orrod nincsen letakarva, akkor büntetést kapsz, stb. Itt azért ez nincsen. Én alapvetően egy nagyon egészséges ember vagyok, nagyon sokat, amennyit csak lehet sportolok, kint vagyok a szabad levegőn, stb. Tehát számomra ez az egész vírus, ez egy kicsit más intervallumban van, mint mások számára. Én azt gondolom, hogy az elsődleges cél az az, hogy egészségesek legyünk. De hogyha egészséges vagy, akkor nincs mitől félned alapvetően. Úgyhogy az élet az itt ajaj, a telefonom jelezte, hogy az akkumulátor, úgyhogy valami technikai csodát kell hirtelen majd itt bevetnem az akkumulátoromhoz. Tehát egyébként nem rossz, szerintem Anglia most ebben a helyzetben a lehetőleges legjobb. Én úgy gondolom. Így figyelve azt, hogy mi történt Spanyolországban, mi történt Olaszországban. De a közhangulat úgy szintén. Hát nyugodt békés. Igen, adj egy percet, kérlek, hogy itt hirtelen itt a technikai akadályokat kiküszöböljem, itt van egy ilyen kábelem. Bármennyire is feltöltöttem a telefon, de úgy tűnik, hogy ez nem volt. Hát a Skype ez meríti. Igen, én is attól tartok, és pont a másik oldalon van a telefon, mint ahol a konnektorom. Úgyhogy ez csak egy másodperc, és szerintem ennek most jónak kell lennie. Elnézést. Semmi gond. Szerintem most ez így pontos, hogy nem erülj le. Kérdezték, hogy te is vegán vagy? Nem 100%-ra, mondjuk azt, hogy 95%-ba, igen. Nem eszem húst, nem eszem semmilyen terméket, ami szupermarketből származik. Hogyha igazi házi tojással találkozom, akkor annak nem állok ellen, de nem támogatom semmilyen formában az ipari állattenyésztést. Értem. Úgyhogy ezért mondanám azt, hogy igen. Tehát én itthon szinte tényleg csak zöldségeket, nem eszem húst már évek óta. Te látsz engem teljesen, mert az ingépernyőm elkezdett ugrálni. Teljesen jó, minden oké. Képhang jó. Jó, akkor térjünk át, meg lassan már egy óra eltelik. 2001 a Bár című első magyar valóságshow. Már nem tudom, hogy az első volt-e valóban. Úgy azt mondják, hogy az első igazi. És te abban ugye részt vettél. Ez hogy történt? Jelentkeztél, gondolom? Igen. Ez nagyon vicces volt, tudod, abban az időben még nem volt internet, úgyhogy volt valami, szerintem abban az időben még volt a Szegediás nevezetű ilyen kis magazin, amit kávé házakba osztogattak, és abban volt egy hirdetés telefonszámmal. Nem e-mailt, telefonszámmal, azt hiszem, meg postacímmel. Olyan hihetetlen egyébként erre visszagondolni, nem? Hát 19 éve volt. Elképesztő. Mindegy, és akkor ebben volt, és természetesen, mint minden lánynak, hát nekem is volt olyan álmom, hogy majd tévé, és akkor újságírók, és akkor fotóznak, ahova mész, és tehát tudod, ez a tipikus királylány álom, hát nem létezik szerintem olyan kislány, akinek ez megfordult volna meg a fejébe. De hát, és akkor, amikor láttam ezt a hirdetést, ez így egyből felkeltette az érdeklődésemet. Akkor már volt valami próbálkozásom a Szegedi tévénél, és egyébként valamit akartam ott is, tehát így próbáltam ebbe az irányba mozdulni, de hát szinte esélytelennek tűnt akkor. Úgyhogy amikor láttam ezt a hirdetést, ez nagyon érdekesnek tűnt, főleg úgy, hogy elképzelésem sem volt arról, hogy mi az, hogy reality show például, de mindegy, jelentkezés elküldve, és akkor egyszer csak jött a válasz, nem emlékszem, hogy ez telefonon, nem is tudom, hogy volt-e akkor már telefonom komolyan, de jött a válasz, behívtak egy válogatásra, felmentem anyukámmal, és úgy tűnt, hogy akkor ez sikerült, akkor volt nem még összesen 3 válogatáson mentem keresztül, mert hogy mindegyiknél volt valamilyen pszichológiai teszt, tehát természetesen kíváncsiak voltak arra, hogy mennyire vagyok stabil,
és ott a végén bekerültem. Nagy meglepetésemre. Komolyan mondom, eszembe nem jutott volna, hogy ez össze fog jönni. És bekerültem, bár hozzáteszem, hogy ó, hát akkor úristen, hát 20 évesen, tehát tele voltam mindenféle frusztrációval, meg blokkokkal, tehát az állandó megfelelési kényszer. Ennek ellenére hatalmas kaland volt, de De akkor ez így szép emlék. visszagondolva. Szép emlékünk, igen. Szép emlék olyan szempontból, hogy jó volt, hogy összejött. Nem szeretem visszanézni egyetlen egy műsor sem, mert érzem, hogy az, aki akkor voltam, ez egy végtelenül frusztrált személyiség volt. Tele volt félelmekkel, görcsökkel. Ha ezt mondom, akkor mit fognak rólam gondolni? Ha azt mondom, akkor mit fognak rólam gondolni? Tehát ilyen szempontból imádom a műsort, csak ne lássam benne saját magamat. Imádom nézni, hogy mások mit csináltak, de magamat nem szeretem. De minden esetre volt, hatalmas kaland volt. Nagyon abszolút örülök neki, és hálásan köszönöm, hogy beválogattak. De ott még nem volt ilyen beszavazó show, meg ilyesmi, hanem ott kiválasztottak titeket, és akkor mentetek, nem? Most csak kiszavazó show volt. Igen. Igen. Könnyű volt bekérni, és könnyű volt kiesni. Igen, nem, beszavazó show ez nem volt, hanem ugye egyszerre kezdtünk mindannyian, viszont második hét után minden héten kiesett valaki. De úgy a közepe fele, vagy a vége fele, vagy hogy volt? Közepe fele estem ki, közepe fele. Ami egyébként olyan szempontból nem volt rossz, hogy a harmadik vagy a negyedik hét után annyira beindult a műsor, hogy az elején nem nagyon tudtak rólunk. Viszont nagyon jó marketingje volt a Viaszatnak, és egy 3-4 hét után a műsor elkezdett dübörögni. És onnantól kezdve azt képzeld el, hogy ugye egyik nap dolgoztunk, a másik nap szabadok voltunk. Amikor dolgoztunk, akkor reggel 9 körül kezdtünk, hajnali 3-4 körül zárt be a hely, mert egyszerűen addig dübörgött. Sorok álltak, hogy bejöhessenek. Ott volt az Andrássy úton, ugye? Így van, ott volt az Andrássy úton, és mivel sorok álltak, és annyira sokan akartak bejönni, naponta egyszer vagy kétszer tudtunk csak enni például, tehát végig dolgoztuk azt a 16-7 órát, igen, nem, csak hogy másnap reggel a másik műszak ment dolgozni, tehát ugyanúgy föl kellett kelnünk reggel 9-kor, ugyanúgy nem tudtuk magunkat kialudni, plusz ugye a szabadnapjainkra programokat csináltak nekünk, tehát jött egy olyan 2-3 hetes időszak, amikor ilyen napi 3-4 órákat aludtam, viszonylag minimális evéssel, 38 kiló voltam, amikor kiestem. Tehát nagyon nem akartam kiesni, meg szomorú voltam, de olyan hihetetlenül nehéz kezdett el lenni fizikailag, hogy... Megváltás volt. Igen, ilyen fizikailag mindenféleképpen. Hihetetlenül intenzív, hihetetlenül sok munka, hihetetlenül sok esemény, hihetetlenül sok néző. Tehát ez akkor azt mondom, hogy úgy lett volna érdekes, hogy 2 napot csinálod, utána 1 napot alszol körülbelül. Úgyhogy amikor kiestem, 38 kilóval estem ki, de jó volt. Tehát jó volt kiesni ilyen szempontból. Egészségügyi szempontból jó volt kipottyanni. És mi volt az oka, hogy sok szegedi volt? Lehet, hogy csak a szegediesben jelent meg a hirdetés, vagy? Nagyon érdekes. Egyébként nem tudom, hogy hány helyen jelent meg, de szerintem valószínűleg sokkal többen jelentkeztek erről a környékről, mint máshonnan. Azt hiszem, hogy ezt mondták. Nagyon próbálták úgy összeválogatni a személyiségeket, hogy tényleg teljes mértékben különböző karakterek legyenek benne. Valószínű, hogy valahogy szerintem többen jelentkezhettek innen. Csak ezt tudom, mert a kiválasztás folyamat, ez tényleg nem volt egyszerű. Tehát minden alkalommal pszichológussal beszéltünk. Volt egy nagyon hosszú teszt, amilyen 100-200 kérdésből adódott, ha jól emlékszem. Tehát nem egy ilyen hagyományos állásint, hogy bemész, akkor egy órán keresztül beszélgetsz, és akkor jó, akkor most te leszel a következő alkalmazottunk az elkövetkezendő X időszakra. Tényleg nehéz volt a teszt, tényleg komoly volt az egész. Tehát azt mondom, hogyha így lett véletlenszerűen kiválogatva, annak tényleg csak az lehetett az oka, hogy valahogy véletlenszerűen Szegedről többen, és több olyan karakter jelentkezett, amit ők kerestek. Így hány százalékú volt Szegedi, nem tudod így már? A játékos. De tényleg sok volt. Azt mondom, hogy 13 fővel indult a játék, és ebből 6-an voltunk Szegediek. Majdnem a fele. Azt írja az egyik néző, hogy csak Szegeden élnek szép lányok. De voltak fiúk is, hát ott volt Zoli, Tibi, aki biztos szegedi. Igen. Tamás, Tomi is szegedi volt. Lékó Tomi, tehát
Lékotomit ismertem gyerekkorom óta, tehát amikor ott összefutottunk, azt hittem leesik az Ja, ezt állam. is akartam kérdezni, igen, hogy volt ismerős, akkor volt? Ezek Igen, szerint volt. Lékotomi. Pontosan, hiszen az ő tesója, Peti, mi egy osztályba jártunk, mi A gyerekkorig sakkozó, ugye? színbarát voltunk. A Tessék? sakkozó. Igen. Mi voltunk együtt nyaralni, tehát, hogy óvodás korom óta Tomit ismerem, tehát, hogy ez ilyen hihetetlen volt. Zolit azt látásból ismertem előtte, a többieket azt hiszem, hogy nem egyáltalán. Szóval ez egy szép emlék. Tartod a kapcsolatod a többiekkel azért mai napig? Zolival Facebookon nagyon ritkán pár szót váltunk, de azért én is figyelem, hogy ő vele mi történik, tök jól látni a karrierjét. Tibi Londonban van, úgyhogy nem is olyan régen, hát régen, egy évvel ezelőtt összefutottunk egy pár sörre itt Londonban, de néha szoktunk beszélgetni. Őt is vonza ez a ökotudatos és egészségtudatos biznisz élet, tehát ő is valami ilyesmire mozgott részben, és a tigrissel persze. Az elmúlt egy évben tigrissel kevesebbet, de Már is folytatjuk. Visszatért Laura közénk. elnézést mindenkitől. A technika ördöge és az akkumulátorom. Semmi gond. Na, hol is tartottunk? Tigrisnél. Tigris, igen, hol van Tehát- tigris? Tehát igen, tigrissel folyamatosan tartottuk kapcsolatot, éveken keresztül. Az utóbbi egy évben van talán az, hogy egy kicsit ritkábban beszélünk, de abszolút, tehát ő az egyetlen, akivel folyamatosan. Edina is felbukkant a Facebookomon egy pár évvel ezelőtt. Úgyhogy szinte mindenkiről. Tomi, Tigris az, akivel kommunikálunk, többiekkel pedig így hébe-hóba szintén. Meg hát van, akivel viszont egyáltalán nem, tehát például Napsi eltűnt teljesen, nem is tudom, hogy őt hogyan tudom nem megtalálni, akkor az első srác, aki a legelőször esett ki, Attila, róla senki nem tud semmit. De hát azóta is rengeteg idő eltelt. Így van. De onnan jött a Playboy címlap 2001 novemberében. Igen, a Playboy. Arról mesélnél, ezt gondolom megkerestek, és igen, mondtál. Igen, tehát amikor vége lett a bárnak, igazából szerintem 2 nagyon szerencsés ember volt pont ebben az évben, Tigris, aki megnyerte, illetve ugye nekem felajánlották utána az autós műsort, és jött a Playboy. És hát a Playboy az nagyon meglepett az elején, mert ugye én nem vagyok kifejezetten ez a Playboy típus, tehát nincsenek nagy mellei, tehát én abszolút nem ez a típus vagyok, de természetesen egyrésztről jól esett, másrésztről pedig hát 2 hétig úgy remektem konkrétan, mint a falevél. De alapvetően nekem nagyon tetszenek azok a szexis női fotók, ami pont abban a kategóriában van még, hogy nem megy át az olcsó, Igen. szexi, te tudod, hogy mire Tudom. de a szép, a modell, a szexi képek szerintem fantasztikusak. Tehát én a mai napig készítek fotókat magamról, mert azt gondolom, hogy ez tök jó, amikor egy ember, valaki fel tudja vállalni a szexi mi voltát. Úgyhogy persze jött ez a kérés a Playboytól, na onnantól kezdve mindenkit körbe kérdeztünk ki, mit gondol, kellene vagy nem kellene. Én egyrészt ugye akartam, de hát meg voltam tőle ijedve teljesen, és miután körbe kérdeztünk mindenkit, és még a konzervatívabb szomszédok is azt mondták, hogy már pedig szerintük ez egy jó ötlet, és miért ne, akkor úgy gondoltam, hogy én is, mert ebben az időben még azért nagyon sokat fordítottam én is arra, hogy ki mit gondol és mit szól hozzá. Már ugye tegyük hozzá azt is, hogy fogalmam sem volt, hogy mi a Playboy. Tehát tudtam, hogy mi a Playboy, de mivel nem voltam olvasója, ezért nem tudtam, hogy lényegében mi. Tehát azon, hogy van benne egy pár szexi kép, de nem követtem én ezt a Playboy férfi magazin inkább. Igen. Tehát nem nagyon voltam azért ezzel tisztában. Persze akkor megvettem egyből 5-öt, átlapozgattam, hogy nagyjából tudjam, hogy miről van szó. És akkor a végén, mivel tényleg így többen azt mondták, hogy kár lenne kihagyni, én is úgy éreztem, hogy ez tényleg egy jó lehetőség. Jó lehetőség nem csak arra úgy kitűnni, vagy egyáltalán, hanem nem mindenkit keresnek meg Playboy-jal, és ez ugye lelkemnek is jól esett nagyon. Főleg amiatt is mondtam, hogy ezért nagyon sok félelemben nőttem föl, mennyire magas vagyok, mekkorák a melleim, ugye az összes ilyen női
beidegződéssel, és akkor ehhez képest jön egy Playboy, ez így tök váratlan, teljesen váratlan sztori volt. És hát akkor azt mondtam, hogy rendben, próbáljuk meg, csináljuk meg, és hát a végeredmény az így azt mondom, hogy ma visszanézve, hát ezért eléggé vintage, tehát mondjuk így a nagy hullámos hajt, meg a göndör hajt, meg én azért látom a fotókon azt a kislányos, és nem tudom magamat hogyan vállalni jellemet, ami azért eléggé tükröződik a képeken, de azért van egy-kettő, amire azt mondom, hogy na igen, azért ez jó lett, azért ez, és nem bánom. Talán egyetlen egy dolgot bánok, az, hogy a Playboy megszűnt, nem tudok egyet a mai fejemmel csinálni. Na most lehetne, na most arra most már bátran magányan. Tudom, hogy igen, most tudnám, hogy kell. De 20 évesen még jó ez. Akkor ennek az az utóélete, hogy most már így fotózod magad bátrabban? Vagy az összefügg, vagy az amúgy is jött volna? Szerintem szerintem ez korral mindig jön, tehát azért az ember úgy 30-35-re elkezd összeállni. Szerintem az ilyen gyerekkori félelmek azért úgy eltűnnek. Nem tudom, ez csak a saját, de én ezt érzem meg a környezetemen is. Mert az ember meg ráérez arra, hogy ki ő, elkezdi magát sokkal jobban értékelni. Önbizalma meg ilyesmi. Így van, pontosan. És ez ilyen 35 körül én is azt gondolom, hogy ugye elkezdtem beérni. Tehát most abszolút élvezem azt, amikor készítek egy kicsit szexisebb fotót, ugyan a termékeimet 90%-ban saját magamon fotózom. Most van egy barátnőm, aki ebbe elkezdett belekapcsolódni, és ő szokott küldeni fotókat, videókat, de még az egész brand az még a mai napig az én fotóimra épül. És volt olyan, hogy szerveztem fotózást például, és modellt bevontam. De érdekes módon mindig több, nagyobb visszajelzést kapok akkor, amikor én készítem őket. Úgyhogy már csak emiatt is úgy élvezem azt, hogy terméket készítek, fotózok. És néha nagyon vicces, mert csak így 5 perc alatt összedobok egy fotót, és olyan az eredménye, mint hogyha fotózásról lettem volna. Pedig ha látnád, hogy közben mit tudom én, lehet, hogy fölülről ki vagyok így sminkelve, alulról meg még pizsamanadrágban vagyok például, mert csak itt készült a háttérbe, de utána a Photoshop az ilyen szépen kisimítja a hátteret, tehát csak ezek a kis vicces dolgok. De jó volt azért, nem bánom a Playboyt. Csak néha úgy ne látnám a 38-as görkorcsolyát a 35-es lábon, amit elfelejtettek mondjuk leretusálni. Na voltak ilyen igen. Backstage sztorik, ilyen fun fact-ek. Igen, ez van. Tehát ez hozzátartozik. És akkor a televíziós műsorvezető is voltál a Viaszaton. Akkor az melyik műsor volt? Meg az ugyanabban az évben, még 2001-ben, vagy? Igen, ahogy vége lett a bárnak, akkor megkaptam ezt a felkérést, és rá szerintem egy 4-5 hónapra kezdődhetett, tehát viszonylag eléggé korán. Sportváltó volt a címe, autós műsor. Maga az ötlet nagyon tetszett, mert én imádom az autókat, imádok vezetni, mert ugye az együtt jár a szabadsággal. Tehát nekem az autó az maga a szabadság, és úgy élvezem ezt a mögötte a technikát, nagyon szeretem babrálni, ha elmegyek az autószerelőhöz, mindig szeretem megtudni pontosan, hogy mit csináltak rajta, mert akkor ez úgy nekem az egy olyan információ, amit ki tudja, lehet, hogy legközelebb vannak dolgok, amiket simán megbügykölök a saját autóban, tehát ez az egész autós világ, ez nagyon-nagyon kapóra jött nekem, nagyon tetszett. 1 évig csináltam a műsor, de hosszú távon nem volt az igazi. Tehát jó volt, hihetetlenül jó tapasztalat volt, meg sajnálom, hogy nem tudom őket visszanézni, ugye ezek nincsenek fönn semmilyen online platformon, de 1 éven keresztül műsorvezető voltam. És az ilyen heti rendszerességű műsor volt? Heti rendszerességű, igen, heti. Jó volt. Talán még a másik dolog, ami hiányzott belőle, hogy igazából azért az nem teljesen én voltam. Tehát ha most például lenne egy újrahasznosítással kapcsolatos program, abban tényleg azt mondom, hogy na, abban 100%-ig, és annak azért van is valahol nagyobb értelme. Tehát nekem mondjuk a celeb élettel talán az volt a gondom, hogy celeb vagyok, de nem csináltam semmit. Igen. Tehát, hogy én ezt nem nagyon éreztem hosszú távon, hogy most azért, mert ott voltam egy műsorban, ez akkora sztori lenne.
Most azt gondolom, hogyha most lenne például bármilyen olyan megkérés, amikor mentem a BBC-hez, ez jó volt, mert újrahasznosítás, ennek van értelme beszélni róla, van értelme beszélni kreativitásról, de egy valóságshow önmagában, tehát azért ettől még Persze. ne eljünk már el annyira, legalábbis én már így ettől nem. Ez akkor jó volt, csak nem éreztem azt, hogy ezen a vonalon ebbe a celebszerepbe szeretnék hosszú távon lenni, mert tényleg nagyon jó sztori volt. Abszolút ezt nem kérdezem, meg hatalmas ötlet volt, meg élvezem, de valahogy azt mondom, hogy ez jó az ember ennél többet is csinál, vagy legalábbis én most ebbe sokkal jobban kiélem magam. Az a BBC-s videó az csak egy részlet, vagy az annyi volt? Vagy az olyan Az egy hosszú volt? hosszabb műsor volt, csak voltak benne más divattervezők is. A műsor ez egy 25 perces műsor volt, de főleg Orlando Bloomnak a legújabb sorozatára épült. És mivel mind a ketten a Cara Delevingne, komolyan nem tudom, hogy kell kiejteni a nevét, és Orlando Bloom is elég környezettudatosak, ezért bevontak a műsornak az utolsó 5-10 percébe 5-6 olyan angol brandet, akik valamilyen kézműves és ökotudatos terméket csinálnak. Tehát voltam benne én, az övekkel és az ékszerekkel. Volt benne egy táskakészítő, aki újrahasznosított a felfújhatós matracokból csinált táskákat, tehát mindenféle színes, tudod milyenek a felfújhatós Igen. matracok, rózsaszín, kék, zöld, pink, stb. Nagyon jó kis táskákat csinálnak belőle. Volt egy másik táska és övkészítő, ő a tűzoltóságnál használt Tömlő? tömlőkből csinálnak köveket, és azt hiszem, hogy ennyi, nem is emlékszem, azt hiszem, hogy más nem volt. És akkor így beszéltek mind a 3 termékről egy kicsit, tehát végülis a 25 perces műsorból talán 6-7 percet vehetett igénybe ez a fajta ökoújrahasznosítás, és az előtte levő részek pedig, az pedig az új sorozatukról szólt, mármint Orlando Bloomnak és a színésznőnek az új sorozatáról. No hát köszönöm, szerintem megbeszéltünk minden fontos dolgot, vagy ha meg nem szeretnélek feltartani, mondtad, dolgozol tovább. Köszönöm Hajnalokig. szépen. Hát szerintem még egy pár óra hosszát fogok. De hát ez a december, ez mindig ilyen. De hála Istennek, Hát hála így van, Istennek. így is Igen, legyen. tehát ez olyan jó érzés. Alkotni mindig nagyon jó. Én köszönöm, és ne haragudjatok, hogy eltűntem. Semmi gond. Majd azt a YouTube videóból kivágom. Ja, jó. Meg majd a YouTube videó alá berakom az összes elérhetőségedet. Facebook oldal, weboldal, Instagram, mindent berakok majd. Úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm. Szép estét, további szép estét, jó munkát. Köszönöm én is, nektek is, illetve neked is, és mindenkinek, és köszönöm, akik itt voltak. Oké, köszönöm. Jó éjszakát. Szia. Yes.